Vas tehát 1-0-ra legyőzte a Debrecen, így pedig nem Mr. X, hanem Tomislav Szivics áll mellettem. Azt nyilatkoztam meccs előtt, hogy a cél, hogy a legtöbbet kihozza a csapat ebből a mérkőzésből, hát azt hiszem ennél többet nem lehetett. Hát igen, azt gondolom, hogy tényleg jól játszottunk egész végig. Lezártunk a debreceni erős pontokat. Első félidőben kellett egy kicsit megnyugodni a passzolgatás, azért mert itt voltak a hibák, másodikben sikerült, és elég veszélyes is voltunk, és tényleg szeretném gratulálni a csapatnak azért, mert nagyon-nagyon jó játszottak. Többet, mint 100%-on mindenki nyújtott, és főleg ez az idősebb játékos máma lelkalapja. Mennyit futották, az volt meglepetés, pozitív persze, szóval azt jelent, hogy ők még bírják. És aggódott a meccs előtt a védelem miatt, hogy ez egy felforgatott négyes lesz, de nagyon jól megoldották a feladatukat. Hát igen, Fiala Attila nagyon hiányzik, ő nagyon jó játékos jelen pillanatban, nekünk sokat számít, de hála Istennek Szabó Jani kiváló formában játszott máma, megoldotta azt a kérdést, és ugyanúgy Csehi Tomi, aki beszállt az arra posztra. Igen, Laci már hetek óta hozza a formát, és összejött újra, nagyon jól csináltak, nem éreztünk, hogy Fiala hiányzik már. 80. percben cserélt először, ennyire tetszett a kezdő 11 teljesítménye, vagy jól jött még az a végén, hogy egy picit csenni kell az időből? Hát magas volt az irama a meccsnek, és akkor ilyenkor nagyon veszélyes cserélni valamit, ami működik. Persze, hogy volt 3-4 fáradt játékos, aki sokat futottak, sokat teljesítmentek, és akkor itt belenyúlni az egy kicsit veszélyes szokott lenni, és ez volt egy oka. Persze Barta Laci jó bement, majdnem gólt rúgott, és akkor vártam még, hogy hogy alakul, persze a Tököli kérte a cserét. Ilyen Tökölit még én már ismerem 3-4 évet, ennyit futott és ennyit sprintelni, nem vártam a Tökit, szóval megkérdezem a titokat, mi volt. De tényleg le a kalapja máma. Köszönöm szépen, gratulálok a győzelemhez még egyszer. Hát lehet, hogy az volt a titok, hogy megszólaltatok a meccs előtt, de hát ki tudja, hogy ez emiatt, nyilván nem emiatt, persze csak viccelek, de nagyon jó teljesítmény jutott ő is, meg az egész csapat. Nem udvariaskodás volt, amit a meccs előtt mondott, hogy nagyon-nagyon erős és jól szervezett ez a Paks, és ezt be is bizonyítottam. Pontosan, nem véletlenül mondtam, jó játékosok alkotják, annak ellenére játékunkban azért volt hiba. Az első fél időben volt egy-két ígéretes helyzetünk, ebből többet kellett volna kihozni, de rengeteg hibával játszottunk, volt több gyenge teljesítmény is sajnos. Próbáltunk javítani, de sajnos nem sikerült. Aztán kaptuk ezt a gólt, ugye elég volt egy kihagyás, nem zártunk vissza úgy, ahogy kellett volna, és ellenfelünk gólt tudtunk rúgni belőle, ez ilyenkor szokott lenni. Utána pedig már nem sikerültek a dolgok, tehát se a szabadrugások, se a szögletek, se a támadások, nem oda mentek a labdák, ahova szerettük volna. Ritkán látunk ilyet, hogy valakit becserél az edző, és akkor gyakorlatilag 4 óra 20 perc múlva lecserél, ennyire nem tetszett Janika teljesítménye? Az az igazság, hogy igazából minden labdát elveszített, ráadásul a gólölti szituációban, tehát őnek vissza kellett volna zárni, akkor állt be, vissza kellett volna zárni oda, mert ott megnyitottak minket a bal oldalon. Ezt ő nem tette meg, de még egyszer azt mondom, tehát igazából nem kaptál a fonalat, és úgy éreztük, hogy váltani kell. Ezek a hibák, amiket említett, ezek vajon minek tulajdoníthatók? Nem eléggé koncentráltak a játékosok, vagy nem voltak elég szervezettek? Hát az igazság, hogy pontosan a több játékos nem úgy játszott, ahogy kellett volna, emiatt már borult a védekezés is, ugye, mert ha nem úgy oldjuk meg a feladatunkat, ahogy kell, akkor természetesen egy ember kiesik, már akkor borul a labdaszerzésünk, és pontosan ez egy idő után már kicsit elbizonyította a játékosokat. Mentek, ők tették becsületet a dolgokat, de nem úgy sikerültek a megoldások, ahogy szerettük volna. Köszönöm szépen az értékelést, és sikeresebb folytatást kívánok a jövő hétre. Kedves nézők, ebben Debrecen búcsúzik mostantól minden további a stúdióból.